Nézzük meg végül az AS Roma Siena találkozót. A Róma harmadik, idei legelőkelő pozícióját tartja továbbra is a fővárosi csapat, amely megnyerte előző 6 tétmérkőzését. A Siena viszont 20. és 5 mérkőzés óta nyeretlen, a sereghajtó ráadásul ebből 4-et elveszített. A képen látott Ranierinek komoly gondjai voltak, mert Toni, Totti, Vucinic és Menez is hiányzott, Giulio Baptista volt a középcsatár, mögötte Taddei, Perrotta és Brighi helyezkedett. A 12. percben egy Róma szöglet, Motta lő, megvan a védés, Juan próbálkozik aztán kétszer is, de nem tud betalálni a Róma. A Sienában Reginaldo, Maccarone és Jajalo volt a két csatár. De Rossi felívelése és Riise lövése néhány centivel tévesztette el a kaput. Káprázatos gól lett volna. 23. perc, Motta. Nagyon motiváltan Motta. Nem igazán tudta eldönteni, hogy lőjön vagy beadjon. A közepes megoldás gond nélkül hárította Curci. Tovább fejelt labda, Riise lő, bombagól a 29. percben, vezet a Róma. Kapásból, állítgatás nélkül, átvétel nélkül a bal alsó sarokba lő Riise. Harmadik gólja ez az idényben, a Siena ellen lőtte az elsőt egyébként ősszel, aztán győztes gólt szerzett a Juventus ellen, most pedig újra a Siena ellen eredményes. 37. perc. Riise beadása ezúttal. Pizarro. Éles szögből Pizarro. Beleért egy védő. Curci üti ki. 41. perc. Siena szöglet. Jajalo. Ellövi. Nagy védés Giulio Sergiótól. A kipattanóból azonban gól születik. A szerzője Vergassola. Neki ez a második gólja az idényben. A Bari ellen lőtte az elsőt a 14. fordulóban. Teljesen váratlanul egyenlít a Siena. A kapufa is segített Vergassolának. A szünetig több helyzet már nem volt a mérkőzésen, így aztán 45 perc elteltével 1-1 az állás. 47. perc. De Rossi. De Rossi ballal kapu mellé. Ballábbal szerzett egyébként győztes gólt hétközben a Catania elleni kupamérkőzésen, azt 1-0-ra meg is nyerte a Róma. Egy lövés, ami kijön, Cerci aztán, aki csereként jött be, ő azonban már le sem volt. A veszélyes lövés Pizarroé itt. Cerci már valóban le sem. 59. perc csere, Brighi helyére Okaka érkezik, jön tehát egy újabb támadó. Okaka egyébként eligazolni készül. 61. perc, Taddei. A lövést választja, kiüti a labdát Curci. 72. perc, Róma szöglet, Burdisso fejese és megint Curci volt csapata ellen parádézik a Siena kapusa. 88. perc aztán, itt van még egyszer a szöglet és a fejes. Indítása bal oldalra, Pita labdával. A román beteszi középre, Okaka sarokkal, 2-1! Okaka Csuka a gólszerző, 2 perccel a vége előtt megszerzi a vezetést a Róma. Ezzel a góllal búcsúzik Stefano Okaka Csuka ideiglenesen Rómától, mert hogy a Fulhamhez megy kölcsönbe, csak azért tartotta itt Ranieri, mert elfogytak a csatárok, becserélte Okaka Csukát, aki meg is nyerte a Rómának a mérkőzést. A végeredmény Róma Siena 2-1, a Róma így harmadik, a Siena